A Zobel életművön valahogy végigvonul a primitivizmusból való kiindulás, és tulajdonképpen az egész festészetének egy nagyon fontos velevalója, vagy főjellemzője egyfajta primitivista hozzáállás, de ez a primitivizmus és a primitivista hozzáállás, ez a szó legnemesebb értelmében értendő. Aránylag sok portrét festett, az egész életművön keresztül, kezdve egészen a korai életműtől haláláig rengeteg portrét festett, bár mindjárt hozzá is teszem, hogy zömmel ezek megrendelés nélkül. Tehát nem a megrendelésre készültek, hanem pusztán festői kíváncsiságból. Valószínűleg ez is. Az egyik legizgalmasabb, vagy a legérdekesebb kérdés az, hogy egyrészt, hogy került kapcsolatba Hollandiában egy lelkésszel. A világháború utolsó évében készült, Bergenben, itt szerencsésen azért Zobel messze volt a puskaropogástól, de hogy került kapcsolatba ezzel a lelkésszel, azt én nem tudom. Engem nagyon is érdekelt, hogy ki ez a figura, úgyhogy az interneten utána kutakodtam, szakirodalomban nem találtam szinte semmit, és megtaláltam egy könyvet az eBay-n, 21 prédikációját kiadták, sajnos csak hollandul, megvettem, hát egyszer érdemes lenne biztos lefordítani, és akkor ennek a Van Kieborn nevezetű lelkésznek a világa is tisztább és világosabb lenne előttünk, de szerencsésen megvan benne viszont a portréja, tehát ezt reprodukálták. Na most ez ezért is izgalmas, mert amikor az ember mellé teszi a portrét, a festmény mellé, akkor azt látja, hogy hát per abszolút nem hasonlít rá. Tehát leszámítva ezt a kis szemüveget, vagy ezen kívül, meg a bajuszt, tulajdonképpen semmi, még az arc formája sem. Igaz, hogy hízhatott egy pár kilót a lelkész azóta, mióta a portré készült, a fotóhoz képest, de hát tulajdonképpen nem nagyon hasonlít. Zobelt nem nagyon érdekelte a portréhűség. Nem erre törekedett. Nekem azért is kedvencem ez a kép, mert mindenben ellentmond a portréknak. Ugye teljes nagyságában látjuk a lelkészt, egy írtóhanyag mozdulattal, tulajdonképpen vagányan pöfeszkedve ül a karosszékben egy szivarral a kezében. A Zobel tulajdonképpen mindig ott volt otthon, ahol éppen volt. Tehát ő nagyon otthonosan tudta hamarosan érezni magát majdnem minden szituációban, mert hogy őt a körülmények nem nagyon érdekelték. Ő egy olyan festő volt, akit szinte kizárólag csak is a festészet érdekelt. A festészetében is tulajdonképpen azt látjuk, hogy csak festészeti problémákkal foglalkozott, éppen ezért a képeinek a hátterét lefejteni nem is annyira nehéz, mert hogy majdnem mindig festészeti problémák vannak szinte csak a háttérben. Ez nem olyan, mert itt ugye ez egy nagyon érdekes figura. Hollandiában valószínűleg jól érezte magát, bár ahogy vége lett a világháborúnak 1919-ben már tovább is lépett, a felesége előbb elköltözött Berlinbe, aztán követte őt, talált Berlinbe egy jó műtermet, aztán visszaköltözött Magyarországra, akkor sem maradt egy helyen, hanem mindig ingázott, vagy Párizs és Budapest között, vagy Párizs és Szentendre között, vagy Párizs és Hatvan közt. A pályája elején is nagyon sűrűn váltotta a lakhelyeit. Tulajdonképpen ezek nem is igazán lakhelyek voltak, hanem a műterméhez köthető helyek voltak.